Sziasztok srácok és lányok! Nem baj, van A mai videóban mindpeakezni fogunk. Bocsánat a csúnya szóért, már megint nem majdnem kimondtam. Én azért, mert kájvázkodok, és egy láthatatlan gyereket ledobáltam 30 000 hógolyóval, és nem lökődött le. Én meg itt vagyok egy gyönyörű helyen. Ez nekem nagyon tetszik ez a hely. Úgy bocsánat a képen hangos izéért, csak nem fogom most lejjebb venni. De ha hangos szóljatok a chaten, leveszem. Igazából ez nem live, szóval... Ja, igen. Na, itt vagyok. Zsombor, majd jössz izéped vasz. Amúgy itt miért nincs fal, de így az olyan rosszul így. Nem, az jó, hogy nincsen fal, de nincs. Hát igen, csak akkor mindegy, nem baj. Ez de már is valaki... De most komolyan már egyből hallod. El se kezdődik a játék, és már meghal a teammate-em. Oh. Mert azt csinálta, hogy ő fent volt, ugye, ahol fent éledünk, tudod? És akkor ott gondol egyet, azt leugrik. Hát amúgy mindegy, de annyira idegesítők hogy ezek a játékosok. Én megyek szólóba, bérbetölz. Figyelj, már jön át a gyerek, hát már azt hiszi, hogy így meg... 3, 2, 1, Akkor... BOOM! Ó, milyen hátralott késes kardos izék van, meg milyen regenerációd van, mondjad már! Ó, persze, olyan nem is rétezik az Istenért se. Lényegen, hát hallod Zsombor, nem akartad megtudni milyen karja van. Oké. Nem tudom el, hogy milyen karja volt, mert az lehetetlen olyan karot hozni. Amúgy a nagy fele igazi Minecrafton játszik, a másik fele meg T-Launcheren, mi T-Launcheren játszunk. Igen, mert a T-Launcheren a Minecraft az ingyenes igazából. Igen, majd még... És hogyha letöltitek, le tudjátok tölteni, hogyha jól tudom, 2 vagy több fajta gépre Windows is 11-en Windows 11-en nem tudjátok olyan nagyon könnyen, mert akkor az van Windows 11-en, hogy ki fogja nektek írni, hogyha neten rákerestek, hogy T-Launcher, akkor ki fogja írni, hogy Microsoft Store-ból szedjétek le, de akkor szóljatok a szüleitek vagy nem tudom, és akkor ott azt kell kapcsolni, bármit én is kikapcsoltam. És akkor utána bármit letölthettek netről, amit szeretnétek, tehát én is csak tudtam leszedni a T-Launchert. Zsombor ehhez nem ért, mert neki Windows 10 van. Igen, És ez Windows 10. Vigyázz, egy bóval 4 HP-t sebeznek, egy bóval. Meghaltam. Jó, igaz, várjál, úristen, hát én tisztára hülye vagyok, hallod. Azt hittem, hogy most velem játszol. Hát én bérbetölözök. Jó van, azt elkezdek neked beszélni. Ó, Isten, 4-et sebeznek egy bóval, vigyázzál. Ó, de cuki, ez a macska skin, ez egy anime fox skin. Tudod, az ilyen anime foxos. Én nem értem, hogy mi jó ezekben a skineken. Nekem az a fontos, hogy van egy skin, csak tudjak játszani. Amúgy igaz, az egész fontos, hogy tudj játszani a skinnettel. Ja, az nem azzal, hanem tudjak játszani. Tehát nekem mindegy, hogy milyen skinem van, csak tudjak gamer. Érted? Úristen, van egy vascsákányom, és azt tudod, mit jelent? Van gyémánt. Ez az. És van nálam egy ilyen izé, szóval még maradunk itt Minecraft-olgatni. Most miért akartam forröngből craftolni botot? Bye! Vagy nem értem, srácok, magamat se értem, szóval ne kérdezzétek, hogy miért vagyok ilyen hülye. Na igen, már valaki jön, nem érdekel. Ó, nektek most! Le lesz vágva A fejetek. a fejetek. Igen, a fejetek. Egy gyémántból távolok, még nincs enchant. De hallod, a csapattársam az még nem döglött meg. Ó, Istenem! Egy hülye tojással, most komolyan ugrottam, azt ledobtak. Egy hülye tojással. Egy tojással. Igen, mert az a nagy köcsökség, hogy így van az bocsánat csúnya szóért, hogy így tudod, mászol a hídon, és akkor egy blokkos a híd, és akkor belé dobnak egyet, azt orra elesel. De voltam egy Ender gyöngy, és nem értem, miért nem teleportáltam vissza, de mindegy. Nem reakcióztam. Nem reakcióztam. Már beszélni sem tudok. Nem reagáltál.
Minecraft nyelven van. Ilyen kockás. Na, egy lánnyal vagyok most komoly. Hát az olyan, de most engem is lánynak hisznek, mert lány, azt ki nem hallod. Mi? Igen, én mindig shift clicket használok kibevésről, tehát hogy ez nem képes. Még ugye ez itt érdekel, szóval. Hogyha valaki kérdezni, hogy én itt mit akarok építeni, akkor egy WC. Most komolyan, ez egy táboros WC lesz. Bót is találni. Nagyon szép. Mert van ilyen, a kaját azt mindenki kell szedni, meg ki tudja, itt milyen harcot adsz. Van azonnali gyógyítás, azonnali sérülés. Hoppá, azonnali sérülés, bájtala, meghalt valaki. Vizes. Sebzés, robbanó, bájtala. Huge, ez a legtrollabb nem zsombort. Ne dobáljad hógolyóval, ha mert én megdobállak hógolyóval, leesel. Lidike! Oda tudsz kapcsolni, hallod a csapatáson, szedett Ender-gyöngyöt, leugrott, azt visszateleportált arra a másik szigetre, az ellenségre, azt megöltött mindenkit egyedül. Mi? Egy lány, hallod? Na most egy fiúval vagyok, szia! Te ki vagy? Ami nézők, igen, hogyha van célomcseletek felőlem, játszottok velünk, igen. Csak hogy amikor nem tudják a pontos időpontot. Ó. Hát megmondjuk neki. Nézzük. Ma is játszunk például. Ez egy jó, ez egy good. Tehát vége a videónak, ma is játszunk, fogunk utána a videó után is játszani. Szóval ennyi. Tudod, minden az enyém. Bocsi, de ez egy meh. Ez egy meh. Te, vársz, hogy a csapattársamnak van az Ezt ki kell takarnom. Ezt ki kell takarnom, ezt fixen ki kell takarnom. De miért ilyen ez nagyon jó, divatos ez jó. felépítés amúgy? Miért ilyen nagy divatos a felépítés? Hallod, itt nagyon divatos lett most a felépítés, hallod? Mindenki Ez utána tud epic, felépíteni. ez epic, ez nekem nagyon tetszik. Hogy csinálták meg ezt ilyen jól? Ez nagyon jó. Stop! Na, ez egy legendary, ez nekem egy legendary. Zsombor, túléltük, tudod, hogy még okos voltam, fölmászott a gyerek, és tudod, mit csináltam? Kigugoltam oldalra shift-tel, tudod? Igen. És oldalról leütöttem, és leesett, és ott írta, hogy a neve, és akkor ott írta fell into the void bite sajtos kenyér. Ez nagyon bocsi, de ez egy fú. Semmi nincsen benne, csak egy hár. Ez egy oké, ez egy oké. Még én is beleütöttem, azt nem sebző, vagy Csak mi itt, az, hogy nem nézd kapott be az el, át. nem kapott egy darabot se a baltán. Azt! Meg nincs rajta javítás. Most Amúgy... túléljük, most eddig jó vagyunk, most még Amúgy ez menjünk. egy oké, ez egy oké. Ez fixen. Na valaki már megint leesett, csak blokkot kéne találni, mert ez így nagyon nem lesz jó. Ó, ez nagyon jó, ez nekem egy epic. Értem. Van egy tortán. Nem meg ez a teammate-em! Ez egy jó, ez egy good. Bocsánat, Na, itt ez tartom az itt a enyém. Zsombornak a szóját. Ez Zsombor, nem zavar, hogy itt hablatyolok, hogy ki halt meg, meg ki nem. Jó. nem zavar. Kaskod. Jó, regeneráció, let's go. Kovakő és acél. Ez egy meh. Kovakő és acél. Értem, Na, hogy ez nyert. behetjük a harmadik helyre az inventoryba. 5. helyezett. Kusztott, Julián! Akkor menjünk együtt, Bad Bath. Belőlem igen. Várjál, megnézem a lobby selector. Lobby 2. Ha jól néztem. Majd később csak rak le, mert most... Hol vagy? Áron, gyere ide a körhöz, gyere ide a kör elejére. Itt vagy, Zsombor, itt vagy. Hello. Na, gyere. Azt, hogy kapcsolgatok. Ne szóló. Double. De várjál Áron, várjál. Per party sajtos kenyér. Party created. Bad Bath 2. Jó, itt vagy. Látod mögött, Zsombor. Látlak.
Vajon megnézem a csapatokat. Mi 11, lesz? 10, A... 9, 8, Mi leszünk a zöldet? 5, oké, 4, 3, 2, 1. Én nem vagyok amúgy srácok olyan nagyon jó PvP-s. Hát én sem. Szóval ne várjatok tőlünk csodát, nyerni fogunk. Vannak itt azért hackerek is. Szóval vigyázzunk. 14. Szerencsé, hogy el tudtam indítani ezt a szervezetet, hogy úgy még szerencsé fel tudtam lépni. Ha nem tudtam volna, akkor szomorú lettem volna. Oké, veszek a blokkot. Oppa, valaki már átjött! Ne! Sárga, itt van bent! Ó! Hagyja! Jó! Meghalt. Szép. Kéne kaja? Ezt nem lehet venni, vagy valami? Kaját ezt nem lehet venni, automatikusan regeneráló. Én ide ledobom, vagy ide berakom a kőkarba a lávát. De ne oda a Ender chestbe, mert onnan ki tudják lopni. Ja. Azért nézni kell, hogy itt nem jönnek. Kőkar. Azért nem jönnek még. Kezdhetünk építeni. Felettünk van! Dozsombor felettünk van ugyanaz! Ott van fönt! Nézd a nevér, ott van, látod? Ott van! Sikerüljön elérni. Ó, hát ez mit csinál? Vaskod. Ez taktikázik. Oké. Szedjük az aranyat áron. Neked hány aranyad van? Jó! Figyeltem bele egyet, felugrottam és bele sikerült egyet ütnöm. Tényleg szed. Áron! Yes. Vigyázz! Menj már innen. Észrevettem a nevünk. Guggoljunk, Áron! Gugolj! Gyerünk! Ketten vannak. Kell nekem arany. Ne, itt nincs arany. Ne. 40-szeres diamondért tudok venni egy ilyen leggingset. 40-szeres ironért, bocsánat. Kettő réteggel elfettem. Oké. Jaj, az te megijedtem. Vigyázz, mert még mindig ott vannak, ott kempelnek. Tudom, kiásták, Áron! Beszorította saját magát! Azt hiszik, hogy ez okos. Emberünknek nincs esze. Ja. Oké. Azt hiszi, látok, azt hiszi, hogy ő beszorítja magát, és úgy fog minket megölni, azt hiszik. Álmodozik. Esetleg, és akkor oda kéne rakni egy olyat, hogy the player's dream. Derek úr, oké, nem forralok baktárban, zsombor tudod. Aha. Vagyis igazából nem. Ja, és akkor megtámadjuk. 12. Áron, vigyázz, mert jönnek. Ott van fönt. Látom, már csak egyedül van. Haha, Robi. Nem, ott van mind a kettő. Jó, tényleg nekik még van ágyuk. Ó, de jó. Bocsánat. Csak a pinket már kiiktattuk. Ah! Jövök. Helyna! Mi? Ne, Áron, segíts! Ne! Együtt is kellett volna. Ó, elteleportáltam. Ups. De Zsombor, miért? Hát én még felépítettem. Én még túléltem, felépítettem gyorsan a bokorra. Ügyes. Na visszaértem, csak megvágtam a videót, amit ki kellett tartani, azt a részt természetesen. Rak be ilyen, nem tudom, ilyen Robloxos képet oda. Már más csináltam, de mindegy. Azt a webbetont! Volt az jó! Miben játszol? Bed Wars. Bedvársz.
De akkor nem megyünk a mai napon Build Battles. Nem tudom még. Mondjuk Majd abban meglátjuk. építhetnek olyanokat, amiket az előző körben láttam. A nézőknek szerencsére nem, meg kitakartam. Tehát most megy a videó. Most megy a videó. Igen, nem akartuk, tehát valaki olyat épített, amit nem akartunk nektek megmutatni, mert azt már letiltotta volna a YouTube. Igen. Jó, dobott nekem, nem már, ide dobja, barátom, ide dobja. Hopp. Nézzük. Lépcső, cowboy, pillecukor, vulkán és valamilyen park. Szerintem ez. Oh. Lépcső. Melyik volt? Te piccentél vagy te? Nem, ez a Minecraft-ban volt. Hogy kéne? Ugyanúgy úgy félek, hogy leesek alól. Van egy jó ötletem. Sajnos ezt is kell használnom, de mindegy. Na, itt vagyunk, hárman, követni kell a tikimet. Ez szerintem egy egész jó kombó. Ups. Jó, van emerágya! Hogy ez legyen így, Jó. vagy így. Amúgy ez így egész jól néz ki. Hú, nem. Inkább csinálom így, szerintem. Hogy nem, csak te keljen fel. Ha? Halló? Kérdeztem valamit. Halló? Halló? De hogy nem, hogy csak te keljen fel. Hol valamelyik sáj? Így, ahogy most van? Jó, így ahogy most van? Jó, van. Én vagyok kérdés, a hamis kérdés. Mi? Azt lenyomjuk a gépet? Jó. Hogyha így van, ez meg így. Még nagyon jól haladunk azóta, hát még semmi nincs. Vissza is mentünk egyszerre venni dolgokat. Meg ez a bőrszet, ez most nekem nem jó, most venni kell. Mi? Bőrszet. Nem bőrszetet kell venni. Valami jó. Ez nagyon megy. Valamiért lezártad magát a videó. Az igen. Nem baj. Na hát, az történt, hogy valamiért megint leállt a videó. Azt írta, hogy nincs elég hely, szóval itt be kell fejeznem a videót. Bocsi.